Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Köszöntünk mindenkit, ez a Digit Podcast. A mai nap apropóját az adta, hogy világszínvonalú szuperszámítógép került átadásra egy egyetemen. És a mai vendégek ennek jegyében érkeztek hozzánk. A Szegedi Tudományegyetem Technológia Transfer Központjának a vezérigazgatója, Újhegyi András. Másik vendégünk pedig Spisják Tibor, a Hewlett-Packard Enterprise ügyvezetője. Köszöntelek benneteket. Nagyon fontos lépésnek tűnik, hogy egy egyetem szuperszámítógépes projektet tud magáénak. András, be tudnád-e mutatni ezt a technológiai transfer központot, aminek a vezérigazgatója vagy? Ez a technológia transfer központ, ez a Nemzeti Innovációs Ügynökségnek a felkérésére alakult a tavalyi év elején. Két irányú igazából a feladatunk. Az egyik irány az klasszikus spin-offok, belül felkarolt szabadalmak, proof of conceptek, IP-knek, tehát a különböző találmányok, amik az egyetemen keletkeznek, ezeknek az üzleti hasznosítása, ez a kifelé irányuló egy törekvésünk. A befelé irányuló törekvésünk pedig, hogy minél több üzleti partnerrel vagy szervezettel kezdjünk el együtt dolgozni, és minél több kutatást, vagy koinnovációt, vagy együttműködést hozzunk az egyetemre. Tehát egyfajta híd az üzleti világ és az egyetem között. És a Szegedi Tudományegyetemnek amúgy is van egy ilyen komoly innovációs szerepe ebben a kultúrakörben. A legutolsó nagy innovátorok Nobel-díjakat is kaptak. Mit tudnál még ehhez hozzátenni, hogy hol tudtok illeszkedni ebben az egyetemi ökoszisztémában? Ez egy nagyon érdekes felvetés, én egy kicsit messzebb mennék, mert egyébként igen, valóban több Nobel-díjasunk is van, de bárki eljön egyébként Szegedre és oda megy a rektori épülethez, akkor ugye egy 2 emeletes magas Karikó Katalin portrét lehet látni, és egyébként amikor bemegyünk a bejáraton, egy teljes alakos bronz testben Szent Györgyi Albert, a másik ugye Nobel-díjas jön le velünk. Tehát én azt látom, egy picit a Szegedi Tudományegyetemnek mindig többet kellett lerakni az innováció asztalára adott esetben, mint másoknak, és ezen nagyon jó úton járnak. És emiatt azért ki kell emelni az egyetemnek a 2 vezetőjét, aki ezt nagyon régen felismerte, és konzekvensen képvisel is az egyetemen belül. Az egyik az a kancellárasszony, dr. Fendler Judit, a másik pedig professzor dr. Rovó László, aki a rektor. Együtt gondolkodva, közösen dolgoznak ezen, és létrehoztak több szervezetet, köztük a miénket is, majd később beszélek ezekről a szervezetekről, akik ezeket a törekvéseket képviselik. De azért mindenképpen látszik a visszaigazolás is, hiszen 2025-ben a leginnovatívabb magyar egyetemnek a Szegedi Tudományegyetemet választották, és egyébként ugye a korunknak a Szent Grájába, ChatGPT-be beírjuk, hogy melyik a leginnovatívabb magyar egyetem, ki fogja adni a Szegedi Tudományegyetem. Ezt többször kipróbáltuk, igen, többször, a rektor úr is kipróbálta, úgyhogy tényleg mindenki azt mondja, hogy ez így van, nem csak a díj. Úgyhogy én nyilván büszke vagyok arra, hogy itt dolgozhatok velük, és az nagyon jó visszaigazolás nem csak nekem, hanem az összes olyan dolgozónak, aki ebben az innovációban érdekelt. Ez egy nagyon jó visszajelzés, hogy mi vagyunk a leginnovatívabb egyetem Magyarországon. Azt szeretném megkérdezni, Tibor, hogy igaz-e, hogy a HP ebből a szempontból azért több helyre is számított, vagy szállított már számítógépet, ilyen szuperszámítógépet. De miért pont a Szegedi Egyetem? Nagyon jó a kérdés. Ugye Magyarországon a legutóbbi szuperszámítógép projektet azt 4-5 évvel ezelőtt szintén mi csináltuk. Büszkék is vagyunk rá, hogy Magyarországon a legutóbbi 10 szuperszámítógépből 9-et mi szállítottunk HPE technológiát használ, és ebbe a vállalat, tehát az amerikai anyavállalat rengeteg energiát tesz, hogy a szuperszámítógép területén abszolút élenjárók legyünk. Egy másik gondolatot behozva, ugye a mesterséges intelligencia borzasztóan felvirágzott, mindenki ilyen és ehhez hasonló projekteket szeretne csinálni. És nagyon sok megkeresés érkezett hozzánk az elmúlt időszakban, hogy segítsünk tervezni hozzá mindenféle infrastruktúrát. Szeged annyiban különbözött, hogy
ott nem csak tervek születtek, hanem a megvalósítás is elindult, és konkrét szándék volt arra, hogy mesterséges intelligenciában kiemelkedő tudásközpontot építsenek. És valójában azért Szeged, és azért ugye fogunk róla beszélni, nem csak egy szállításban vettünk részt, hanem stratégiai partnerséget, együttműködést kezdtünk, mert rengeteg olyan emberrel találkoztunk, akinek határozott szándéka volt, szerettek volna valamit csinálni, és konkrét tervet tettek le az asztalra, és mi azt mondtuk, hogy akkor mi ebben szeretnénk nem csak egy szállító, hanem egy együttműködő szerepet játszani. Egy kicsit segítsetek elképzelni ezt a dolgot. Tehát, hogy ott most ilyen, valahogy megpróbálom körbelőni, hogy a hallgatók is értsék, hogy mit jelent egy szuperszámítógép. Tehát van egy ilyen NASA központ, ahova be van tolva egy irgalmatlan nagy vas, és Tom Cruise nem tud lemenni csak egy ilyen különleges, speciális leengedő szerkezettel, vagy ez hogy néz ki? Egy picit segítsetek ebben, hogy ezt hogy lehet így fejben elképzelni. Hogyha kívülről ránézel egy szuperszámítógépre, akkor alapvetően nem veszel észre rajta semmi különöset, hogyha ez nem egy monstrum, mert akkor viszont rengeteg vízhűtés, meg minden egyéb dolog szükséges hozzá, tehát egy nagyon-nagyon tényleg úgy néz ki, mint a NASA, ahogy említetted is. De valójában szuperszámítógépnek az a lényege, hogy borzasztó sok számítást végezel egyszerre. És emiatt ugye azokat a célokat, ahol modelleket kell kiépíteni, vagy sok-sok összehasonlítást megtenni, ugye sokkal rövidebb idő alatt képes ezt lejátszani. Mi azt szoktuk még mondani, hogy egy szuper számítógépet úgy kell elképzelni, mint egy Forma 1-es autót. Összehasonlítva a konfekciógyártásban készülő autókkal. Tehát, hogyha te bemész egy üzletbe, akkor nem tudsz Forma 1-es autót venni. Azért, mert a Forma 1-es autót minden egyes versenyre, minden egyes versenypályára külön hangolják, hát ha nem is minden nap, de minden héten fejlesztenek bele valamit, és kiderül, hogy az ott nem sikerült, akkor azt mégis leállítják, és valahogy így kell gondolkozni egy szuperszámítógépről is. Nem az a fajta számítógép ez, amit otthon bedugsz az áramba, és aztán bekapcsolod és működik, hanem ez kívánni fogja, hogy folyamatosan hajtsd ki, tegyél rá nagyobb és nagyobb számítást igénylő feladatokat, és ezzel az is benne van, hogy időnként meg kell olajozni, ki kell cserélni benne a csapágyakat és a többi, tehát hogy folyamatos csapat munkát és koordinációt igényel. Én annyival, Tibor mondott egy fontos dolgot, sokat, de most egyre utalnék vissza. Ugye önmagában egy eszköz az nagyon jó, de nem ér semmit, ha nincs mögé rakva egy kompetencia szett. És az egyetemen ez adott. Tehát azok a kutatók, mesterséges intelligencia kutatók, akik ezzel a szuperszámítógéppel foglalkoznak, nyitottak egyébként, és gyakorlatilag a legmodernebb tudást képviseli, kompetencia szinten is. Tehát ők Magyarországon elismert kutatókról beszélünk, akár Jelasics Márkról is, ha beszélünk, ugye, aki az egyik élenjárója ennek a technológiának. Tehát én azt gondolom, hogy kell az eszköz mellé tudás is. Ez mindenféleképpen így van, és ebben itt most egy gyors kérdés is, hogy ugye maga az egyetem, az 2025-ben az év egyeteme is lett, igaz? Így van, az év innovatív egyeteme, de egyébként ez az év egyetemed cím is volt. Hál' Istennek egyébként családbarát egyetem kapcsán is ott vagyunk az élvonalba, tehát én azt gondolom, hogy mintaegyetem ma a Szegedi Tudományi Egyetem. Én büszke vagyok arra, hogy egyébként nem véletlenül kerültem ide, tehát én tudatosan jöttem ide dolgozni, én azt látom, hogy azokat az értékeket képviselik a magyar felsőoktatásba, amikkel én azonosulni tudok, és ez nekem nagyon pozitív, hogy valaki így gondolkodik, mert valahol ők a jövő egyetemét építik, nem valahol, hanem ténylegesen is. És ezért is kaptuk ezt a visszajelzést többek között szerintem. Tehát nagyon jó úton halad ez az intézmény. Ez nagyon jó elismerés. És így, hogy közösen kezdtetek el gondolkozni, így a környékbeli vállalkozások hogyan tudnak hozzátok kapcsolódni? Tehát, hogy tudom, van-e arra lehetőség, hogy egy aktuális nagy gyár kompetencia központként használja az egyetem kutatásait? Igen, van. Sőt, erre törekszünk, és most több céggel is beszélgettünk, és több szervezettel is beszélgettünk, hogy tudjuk ezt intézményesült módon adott esetben elvégezni, vagy hogy tudjuk kvázi direkt módon is adott esetben cégekkel együttműködve. Én azért fontosnak tartom, hogy ez egy eszköz.
Tehát a másik oldalon föl kell tudni ismerni a problémát, ami nagyrészt egy vállalatnak azért üzleti problémái vannak. És ehhez kell egy technológia transfer vállalat. Ugye mi az üzleti világból érkeztünk, tehát mi értjük az üzleti problémát, az az, amit becsatornázunk a kutatókhoz, akik lefordítják a matematika nyelvére, és utána jött a szuperszámítógép igazából, aki megoldást kínál erre. Nagyon fontos ez az iteráció, hiszen ez vezet valahol a megoldáshoz, mert önmagában ez tulajdonképpen egy eszköz. Nyilván önmagában is egyébként hasznosítja az egyetem, tehát ez nem csak üzlet, sőt, saját kutatásoknak és projekteknek a támogatására is használjuk ezt az eszközt nagy mértékben jelenleg. Legyen ez akár a gyógyszertudomány, vagy ez legyen akármilyen más tudomány. Ugye 12 kar van az egyetemen, 100 tanszék, tehát egészen elképesztő méretekről beszélünk, és rengeteg az igény. Ugye egy ilyen szuperszámítógéppel azért egy kutatás az ilyen fénysebességre tud kapcsolni. Kicsit olyan, mint amikor, hát mi ugye így már egy korba vagyunk, de amikor a Csillagok háborújába a Csubi fölkapcsolt azt a kapcsolót, és hirtelen fénysebességre kapcsoltak. Kicsit olyan ez a szuperszámítógép, hogy fénysebességre kapcsol, elképesztő időt lehet spórolni. Egy kutatásnál egyébként a modellezésnek óriási jelentősége van, és nagyon sok időt lehet spórolni azzal, hogyha gyorsabban tudjuk elvégezni ezeket a modellezéseket, vagy gyorsabban kapunk válaszokat a kérdéseinkre. Csak még egy gondolatot szerettem volna hozzátenni ehhez a kérdéshez. Ugye számunkra nagyon szimpatikus volt ebben a projektben az, hogy Szegeden szolgáltatásokban gondolkodtak, és gondolkodnak a mai napig is. Itt András többször is elmondta az előző gondolatában, hogy végül is ez csak egy eszköz, és ezzel maximálisan egyetértek. A kérdés az, hogy ezt hogyan fogjuk hasznosítani. És ez az a megközelítés, amiben azt gondolom, hogy megint csak Szegeden hozzátették azt a pici többletet, hogy ők azt szeretnék, hogy szolgáltatásokat tudjanak ajánlani a régiónak, vagy akár a többi egyetemnek is. Tehát nem csak azt mondják, hogy na itt a gép bekapcsoltuk, és akkor használjátok, hanem már az üzleti értékhez közelebb lévő szolgáltatásokat szeretnének kiépíteni. Ez azért egyébként annyira, vagy ez teljesen unikális, azt mondom, a magyar felsőoktatásban. Rengeteg hasonló vállalat, mint a miénk alakult az elmúlt időben, de nekünk azért az a fajta előnyünk megvan, hogy az egyetem maga is belül is elkezdett készülni erre a funkcióra. Nem konkrétan a szuperszámítógép, mert mellette még rengeteg minden másban tudunk szolgáltatást kínálni, és itt is 3 nevet említenék meg, akinek a munkásság az elmúlt 5 évben megkérdőjelezhetetlen, hogy ma tudunk úgy viselkedni technológia transfervállalatként, ahogy egyébként viselkedünk, vagy ahogy tevékenykedünk. Ugye ez professzor dr. Csóka Ildikó, és professzor dr. Kónya Zoltán, rektor helyettes úr és a stratégiai főigazgató asszony, ők ketten alapították meg tulajdonképpen a mi egykapunkat az egyetemen. Ők alakították ki ezt az egész kultúrát, amiben mi tudunk csatlakozni kvázi kívülről. És létrehozott az egyetem egy vállalati holdingot, ez dr. Buli Gabriella igazgatóasszony segítségével, és tulajdonképpen ebben az egyetemi vállalati holdingba tartozik bele 12-13 vállalat, köztük mi is, és ilyen értelemben könnyebben mozgunk adott esetben, mintha az egyetemen belül lennénk. Egyébként ez a modell, ez viszonylag unikális egyébként az egyetemek között, tehát ezek a vállalati holdingok még nem jöttek létre. Egyébként, ha beszélek az egyetemről, nem tudom, föltűnte, hogy beszéltünk eddig, ugye 12 kar, 100 tanszék, 12 vállalat. Fejből mondod az összes adatot, de szerintem a szuperszámítógéppel nem is az adat van. a lényeg, hanem még van 5 kórházunk, meg még közép. Tehát igazából, ha jól tudom, több mint 10 000 alkalmazott van ebben az egész világban, ami hát kicsit olyan, mint egy nagy vállalat. Tehát ilyen értelemben én viszonylag könnyen tudtam ezzel azonosulni, de ezek az emberek óriási energiát és munkát tettek bele az elmúlt 5-10 évben, hogy én egyébként itt tudjak ülni ennél az asztalnál, vagy adott esetben mi Tiborral le tudjunk ülni, és tudjunk arról beszélgetni, hogy tudunk együttműködni. Most ebben az együttműködésben van egy kérdésem Tiborhoz. Milyen ebben beszállítónak lenni? Szerintem nagyon jó. Én pontosítanék, nem beszállítóról beszélünk, hanem stratégiai partnerről. És ez óriási különbség. Beszállítója van sok az egyetemnek. Stratégiai partnere kevesebb. A kérdés, hogy ti ebben az egyedi működésben, amiben lehetőségetek van kvázi egy önálló vállalatként működni, mennyivel tudjátok leegyszerűsíteni ezeket a típusú működéseket vagy beszerzéseket? Erre inkább én fogok tudni szerintem válaszolni. Maga a technológia transfer vállalat nem felelős a beszerzésekért, vagy mi ebbe igazából nem is veszünk részt. Nyilván, ha kikérik a tanácsainkat, akkor nyilván segítjük az egyetemet, de ez az egyetemnek a
egy másik igazgatóságához tartozik. A stratégiai partnerség egy picit azért más. Tehát, hogy ott nem beszerzésekről beszélünk, hanem közös célokról. De egyébként érdekes, hogy említetted az informatikát, ugye mondtad, hogy informatikai vezető voltál. Nem működhet szerintem. Tehát, hogy azért ez egy drága játékszer is, ahogy említette Tibor, ez egy Forma 1-es autó, tehát azért ezt tudni kell működtetni, és ahhoz egyébként magas színvonalú informatikára van szükség. És azt gondolom, hogy egyébként ugye itt az egyetemen Fekete Csaba vezeti az informatikai szolgáltatási igazgatóságot, de mindig eltéveztem az ő nevüket. Ugye ő volt az év CIO-ja is, tehát hogy egy kiemelkedő képességű CIO nem tud egyébként szerintem egy átlagos mezei informatikus igazgató, aztán erről lehet majd vitatkozgatni, egy szuper számítógépet üzemeltetni, ahhoz sokkal magasabb színvonalú tudásra van szükség. És ez hál' Istennek ez is adott. Egy picit azt látom, hogy nagyon sok dolognak az együttállása az, hogy mi itt tudunk most ülni, és most szuper számítógépről, meg stratégiai együttműködésekről beszélni. Nagyon sok minden emberi tényezőknek kellett lenni, szakmai tényezőknek kellett lenni, nyilván forrásnak kellett lenni, tehát meg egy olyan partnernek is, mint a Tiborék, de majd úgyis beszélünk egyébként erről az együttműködésről. Ez a következő kérdésem pont ebben az együttműködésben. Hogy éltétek meg, vagy hogy élitek meg? Az előbb feldobtad itt a magaslabdát, amit nem csaptam le, de azt gondolom, hogy ahogy itt az András elmondta, hogy egy mennyire komplex környezet ez, amiben ők dolgoznak, pont ez az, ami nekünk a kíváncsiságunkat felkeltette. Ugye itt arról beszélünk, hogy amellett, hogy nyilván szuperszámítógép az majd nagyon kúrens és nagyon menő technológia, de még számtalan közös ötletünk van, hogy hogyan fogjuk ezt az együttműködést megtölteni tartalommal. Beszélünk közös laborokról, közös demókról, adott esetben akár közös termékfejlesztésről is, hiszen ott van az a sok ezer hallgató, sok ezer ember, aki dolgozik az egyetemen, őket kiszolgálni mondjuk hálózati megoldásokkal, és az biztonságosan tenni, az egy borzasztó érdekes projekt. Nagyon kevés olyan helyzet van, most hogyha végig gondolom, hogy Magyarországon hány olyan ügyfelünk van, ahol több ezer vagy akár 10 000 emberről is beszélünk, aki egy megadott hálózatot használ, akkor azt tehát nagyon keveset tudnék mondani. Egy ilyen környezetben arról beszélgetünk most, hogy tudunk minél felhasználóbarátabb, minél biztonságosabb közös ötleteket kivinni a piacra. És ez olyannyira, mondjuk azt, hogy nem csak nekünk Magyarországon fontos, hanem a nemzetközi kollégáink is ezt követik figyelemmel, hogy éppen arról kezdtünk el beszélgetni, hogy a 26-os év során szeretnénk, hogyha a Szegedi Tudományegyetem bekerülne az úgynevezett advisory boardba, tehát, hogy folyamatos visszajelzések érkezzenek hozzánk a termékeinket, megoldásainkat illetően. És ez az is kell, hogy mi szakértőket is biztosítsunk, akik ott ugye szerepet tudnak vállalni az egyetemen. Tehát azt gondolom, hogy egy borzasztó komplex, nagyon sok összetevős dologról beszélgetünk, és ugye számunkra az volt már az elejétől fogva nagyon szimpatikus, hogy nem egy klasszikus, ahogy az előbb mondtad, ügyfél-beszállító kapcsolatban gondolkodott sem a szegedi csapat, sem mi, hanem rögtön arról kezdtünk el ötletelni, hogy mit lehet ebből kihozni. És ez számunkra mindig a legérdekesebb, és amiben szívesen investálunk energiát. 2 kérdésem van rögtön, és mind a 2-t szeretném megkérdezni. Az egyik kérdés az arra vonatkozik, hogy mit láttok a leggyorsabban, mint kutatási terület, ami így hirtelen eredményt fog felhozni eznek a segítségével. A másik kérdésem pedig az, hogy akkor, amikor AI-ról beszélünk, akkor a HP-nak a neve az nem annyira triviális az AI fejlesztők között. Erről egy picit tudnátok beszélni? Én szívesen kezdem. Én szerintem válasszuk ketté a kérdést, mert 2 külön téma, hogy mi hozhatja a leggyorsabban az eredményt ebben az együttműködésben. Szerintem én 2 dolog, vagy én várakozásom 2 dolog környékén összpontosul. Az egyik az éppen a szuperszámítógép segítségével a gyors adatfeldolgozásból származó szolgáltatások, amiket akár kórházi közegben, akár egyetemi közegben más hasonló cipőben járó vállalatok számára is majd kínálhat az egyetem, vagy itt a közös együttműködésünk. A másik pedig
az valahol itt az előbb említett sok felhasználó és az ő kiszolgálásuk vezetékes és vezeték nélküli hálózati megoldásokkal. Ugye annyira szerteágazó ma az informatika, hogy nagyon nehéz képben lenni mindig az újdonságokkal. De ez a hálózatos világ, ez rettentő sok innovációt hozott az elmúlt időszakban, aminek vannak technológiai, meg vannak egyéb érdekességei is. Hogy csak egy példát mondjak, ma a vezeték nélküli elérést lehetővé tevő access pointok olyan belső intelligenciával vannak felszerelve, amik gyakorlatilag leállítják magukat és az energiafelhasználást, hogyha éppen nincsen a közelben felhasználó. Ez sok millió forintos áramszámla megtakarítást eredményezhet az egyetemnek adott esetben. Tehát azt gondolom, hogy tudunk olyan előnyöket felhozni, ami nagyon messze van az informatikától, de onnan jön, és a végén aztán költségmegtakarítás, vagy biztonsági, vagy egyéb más eredményeket tud hozni. Folytatva Tibor gondolatát, az egyik, hogy mesterséges intelligencia és a HPE kapcsolata. Egyébként a múlt héten pont volt egy Virtus Klub névre hallgató rendezvényünk Szegeden, ahova a képviselőket hívtuk meg, mesterséges intelligencia témába adott elő, utána volt egy kerekasztal is, rengeteg kutató, egyébként helyi vállalkozások ültek ott a nézőtéren, abszolút van keresnivalója a HPE-nek. A másik kérdés, de az alacsonyan függő gyümölcs kérdése volt, azért azt próbálom érzékeltetni, hogy több mint 10 000 alkalmazott, és hát most nem fogok pontos számot mondani, de mondjuk azt, hogy hallgatókkal együtt 24 000 embert kell irányítanod valahogy egy nagy konglomerátumban, egy olyan helyen, ahogy Szegeden csak 200 épülete van az egyetemnek. A legelején, amikor elkezdtünk digitális kampusszal foglalkozni, akkor olyan kérdések vetődtek föl, de ez nagyon régóta, 5-6 évvel ezelőtt kezdtünk el ezzel foglalkozni, hogy amikor hallgatói onboarding van, akkor mindenki ugyanazt a 3 kérdést kérdezi, mit kell aláírni, hova kell menni, meg hányra kell menni, tehát nagyjából ugyanaz. De ezt nemzetközi szinten hogy lehetne automatizálni, de most nem chatbotról beszélek, mert az egy dolog, mert a chatbot megmondja, hogy menjél a XY szobába, de attól nem fogsz oda találni. Tehát akkor rájöttünk, hogy kellene valami belső navigáció, ami oda navigál. Ha már belső navigáció van, akkor valahogy meg kéne, ugye ahhoz az kéne, hogy tudjuk azonosítani őket az adott cellán belül. Ugye itt nem mobil technológiáról beszélünk, mert ahhoz ugye így nem férünk hozzá. Akkor mi lenne, a wifi hálózatot használnánk, és akkor szép lassan elkezdtünk egyre többet beszélgetni egyébként Tiborékkal, és nekik van egy Aruba jellegű technológiák, vagy wifi hálózati rendszerük, és azon kezdtünk el dolgozni. És tulajdonképpen amiről beszélgettetek ti a zágrábi konferencián, az egyébként megvalósult Szegeden. Tehát jelenleg ezek a funkciók működnek. 2 dolgot vettünk figyelembe. Az egyik a navigáció. Tehát nem csak helyhez navigálunk, hanem eszközhöz, reményeim szerint valamikor majd személyhez is. Ugye nagyon nagy kihívás, hogy alakítunk közösségeket ki az egyetemen, most nem akarom ebben, most mondjuk a technológia oldalán, de adott esetben, ha én ide érkezem, akkor hogy találom meg a hazámból érkező másik kollégákat, ővelük hogy tudok találkozni. Tehát megpróbáltunk valamilyen funkciót is belefejleszteni a rendszerbe, de alapjában véve most eszközhöz és helyhez navigál, hol lesz a következő órám, hol tudok nyomtatni, hol a könyvtár. A másik ilyen pedig az információ. Az információra arra jöttünk rá, hogy 2 nagyon fontos dimenziója van. Az egyik, hogy mikor kapom és hogy hol kapom. Tehát akkor kapjak mondjuk üzenetet a könyvtártól, amikor elmegyek a könyvtár mellett adott esetben, hogy vigyem vissza a könyvet, mert akkor egyébként összekapcsolom a 2-t. Vagy akkor kapjam meg azt, hogy egy adott laborban mik a biztonsági követelmények, vagy mik az elvárások, amikor a laborba bemegyek, ne előtte, mert most tennék egy körkérdést itt a teremben, hogy hányan olvasták el az adott munkahelyhez tartozó összes munkautasítást, hát szerintem itt komoly gondjaink lennének. Nyilván mindenki elolvasott mindent, én mindig mindent el szoktam olvasni. És azt is 2-szer. Igen, és ki is lehet kérdezni. Tehát nyilván ezeken az alapokon indultunk el, ezt nagyon könnyű elmondani, még nehezebb megvalósítani. És annak idején el is kezdtünk egyre többet dolgozni Tiborékkal. Tehát a Szegedi Egyetemnek az együttműködése azért ez régebbre tekint, és szép lassan Fekete Csabáik vezetésével ott létrejött egy digitális kampusz megoldás, és úgy látjuk, hogy ez teljesen egyedülálló, nem csak Magyarországon, egyébként Európában is. Tehát amikor kint voltunk konferenciákon vagy kiállításokon, egészen meglepő, hogy a többiek nem itt tartanak. És akkor arról kezdtünk el beszélgetni a Tiborékkal, hogy oké, de akkor ezt
ezt hogy lehetne közösen csinálni, hogy lehetne ebből egy üzleti együttműködést kerekíteni, ami szintén unikális egy egyetem életében, tehát üzleti célú kooperáció azért nagyon ritka, vagy nem ez a jellemző, inkább kutatásfejlesztési együttműködésekről beszélünk a legtöbb esetben, itt pedig kölcsönös haszon elven működő megállapodásról vagy együttműködésről beszélünk, ami teljesen más megközelítés. Big data volt a másik kérdés. Big data AI, igen. Hát ugye a big data-ra szokták mondani, ugye garbage in, garbage out, ugye, hogy mennyire megbízhatatlanok az adatbázisok. Nagyon régóta gyűjt mindenki adatokat. Én szerintem az egyik kérdés, a mesterséges intelligencia is tulajdonképpen az is egy kódsor, az is tulajdonképpen programról beszélünk, ami körül nagyon nagy a hype. Tehát igazából az a kérdés, hogy mire használom az adataimat, amiket gyűjtöttem eddig, és itt megint az van, hogy általában üzleti célokról beszélünk. Tehát mindenhol általában, ha nem állami vagy kormányzati intézményről beszélünk, vagy egészségügyről, akkor valahol egy üzleti célról beszélünk. Tehát, hogy tudom optimalizálni a termelésemet, hogy tudok gyorsabban vagy kevesebb selejtet csinálni, hogy tudok predikciót csinálni, hogy tudok prediktív karbantartást csinálni, hogy előre tervezetten álljanak le a gépeim, ne ad hoc módon. Tehát igazából rengeteg olyan dolgot lehet kihozni a big data-ból, ha megbízható adataink vannak. És ez nagyon fontos, hogy megbízható adatokat kell gyűjteni. Sokan azt mondták egyébként a vállalkozásoktól, hogy hát igazából nincs adatunk. Aztán kiderült, hogy ebbe az Excelbe ez van, abba az Excelbe meg amaz van. Nem tiszta. Hát az egy dolog, hogy nem tiszta, nyilván az egy külön művelet, általában meg kell tisztítani, de mindenki gyűjt adatokat. Kezdjük el használni. Tényleg. Én ezt gondolom, és most már itt van minden eszköz. Tehát igazából le kell fordítani a matematika nyelvére, és hozzuk ki belőle a válaszokat. Most ezen dolgozunk a TTC-vel, hogy tudjuk ezt közelebb hozni a vállalkozásokhoz. Hogyha én egyben megválaszolhatom azt a két kérdést, hogy mit kezd a HP-ja a mesterséges intelligencia területén, illetve a big data-s felvetésedet, akkor azt egy picit messzebbről indítanám először. De mondjuk, hogyha ma azon gondolkozunk, hogy a világ mit gondol mesterséges intelligenciának, akkor az emberek szerintem 80%-a a ChatGPT-re gondol, 15%-a az arra gondol, hogy egyszer majd a robotok helyettünk fogják kitalálni a gondolatainkat is, és a maradék 5% pedig azt keresi, hogy ezen kívül mi az, amit ő a saját vállalatába ebből fel tudna használni. Mivel ugye azért a mai világunk elment abba az irányba, hogy mindent túlhasználunk, felhypolunk, elinflálunk, ezért most egy kicsit ilyen, hogy mondjam, nehéz ebben a mesterséges intelligenciás zajban tisztán látni. A HPE a mesterséges intelligencia területén szerintem két fontos dologban tud a legjobban segíteni. Legyen 3, mert szerintem érdemes talán 3-at megkülönböztetni. Az egyik, hogy ehhez kell valamilyen megfelelő infrastruktúra. Maradjunk a nagyon egyszerű területen, legyen ez szuperszámítógép, vagy valami nagyon okos eszköz, kell hozzá tervezni egy infrastruktúrát. Aztán tudnunk kell, hogy mi van az adatainkkal. És ez a kettő ott kapcsolódik össze, hogy ma az adataink már nem egy infrastruktúrán találhatók meg. Vegyünk egy bank jellegű működést, akinek vannak fiókhálózatai, van egy központi adatközpontja, meg a felhőben is vannak adatai. Hogyha ő szeretne bármilyen fejlesztést az adataival kezdeni, akkor ott kezdődik, hogy ezt a 3 területet egybe kéne látni. Na de ezt hogy lehet megcsinálni? Ez egyébként egy nagyon költséges és bonyolult informatikai projekt is lehetne, de mi ebben próbálunk valami megoldást nyújtani, hogy tudjuk az adatainkat egységesen kezelni. András is hivatkozott rá, hogy nincs mindenki megelégedve az adatok minőségével. Hadd hozzak be egy példát egy másik ügyfelünktől, aki nincs is annyira messzire Szegedtől, de mezőgazdasági témában érdekelt. Azt mondták, hogy minden héten becsönget hozzájuk valami startup, és kínál okos öntöző megoldást, okos takarmányozó megoldást, meteorológiai előrejelző megoldást, és a többi, és nekik egyikre sincs szükségük, pontosabban nem tudnak velük mit kezdeni, mert a fő problémájuk az ma az, hogy nem tudják adattal ezeket a rendszereket kiszolgálni. És valójában amiről mi beszélgetünk, az pont az, hogy tudnak ők emészthető adatot előállítani. Ez a második terület, amiben a HPE tud segíteni mesterséges intelligencia területén. A harmadik pedig az ökoszisztéma.
Ugye rengeteg vállalattal működünk együtt, elég, hogyha itt a szegedi TTC-t említjük, de számtalan integrátor partnerünk is van, és nagyon sokszor ugye hozzánk fut be egy olyan kérdés, egy olyan probléma, amit mi magunk nem tudunk megoldani, de tudjuk azt, hogy ki az, aki tudja. Ugye elég régóta benne vagyunk itt az informatikai körforgásban, elég nagy csapattal is vagyunk jelen, tehát nagyon sok mindenkit ismerünk, és sok pontot tudunk összekapcsolni. Úgyhogy alapvetően a HP az így jön a mesterséges intelligenciához, meg a big datához, infrastruktúra, adat és ökoszisztéma. Az merült fel bennem, hogy ha már maradjunk a mezőgazdaságnál, jó? Tehát, hogy ugye a doktori kutatásnál nagyon sokszor kell talajtani információkat beszednem, de hogy ehhez is kell egy szuper számítógép, ami képes feldolgozni ezeket az információkat, ami beérkezik, de hogy ez nem egy ilyen láthatatlan technológiából érkezik be, hanem óriási oszlopok küldenek mindenféle adatokat. Hogy akkor, amikor szuper számítógép, meg kutatások, akkor a HP-nek mit jelent ez a láthatatlan technológia gondolat? Ez egy nagyon jó kérdés, szokták mondani arra, amit nehéz megválaszolni. Én azt gondolom, hogy ugye szuper számítógépről gondolunk, ez legtöbbször egy monstrum. Ma a top 10 szuper számítógép közül 6-ot mi szállítottunk a világon. Én nagyon büszkén mondtam el a szegedi átadón is, hogy nagyon nagy öröm számunkra, hogy Európa leggyorsabb szuperszámítógépe, a világ leggyorsabb szuperszámítógépe, egyébként a 3 leggyorsabb szuperszámítógépe ugyanazt a technológiát használja, mint a szegedi. Ezzel a mi, mondjuk azt, hogy egyik fontos missziónk, hogy Magyarországra hozzuk az élenjáró technológiát, az elkezdett teljesülni. De ebből az is látszik, hogy régen, és akkor a régen mondjuk még 5 évvel ezelőtt is, a szuperszámítógép az egy nagy, megközelíthetetlen, vagy hogy mondjam, a széles közönség számára elérhetetlen történet volt. Az én kollégáim külföldön rengeteg energiát tettek abba, hogy tudjuk ezt lehozni, hogy tudjuk ezt minél inkább ugye közelebb hozni azokhoz a vállalatokhoz is, akiknek nem kell egy hatalmas monstrum, de valamilyen célra kifejezetten nagy szükségük lenne erre a kapacitásra. Tehát talán én ezt tudnám mondani, hogy nekünk az fontos, hogy támogassuk a magyar tudás megszerzését, és nagyon örülök annak, hogy ezt a nemzetközileg borzasztó nagy és komplex technológiát kollégáim kifejlesztették egy elérhető méretben, elérhető közelségbe hoztuk. Szerintem mindenki teljes értékláncot keres. Ebből ugye az egyik része a szuperszámítógép, van szenzorika, vagy IoT jellegű rész, de ebbe beletartozik ugye a távközlés is. Most ez egy óriási kihívás. Egyébként én értem, hogy egyébként csúcsbombázó szenzorikákat dugunk le, vagy szenzoroszlopokat. Na arról az adatot, ha esetleg mondjuk ott már nagyobb méretű fájlokat akarok eljuttatni, na azt hogy juttatom el? Adott esetben a feldolgozó egységhez. Ugye a mobil szolgáltatóknak jellemzően azért nem éri meg a szántóföldre hatalmas méretű kapacitásokat oda tenni, csak azért, hogy mi szenzorozhassunk. Tehát az a lényeg, hogy mindenki ugye teljes értékláncot keres. Ebbe benne van az is, ami az egésszel kezdődik, az ugye egy tudományos rész. Mi az, amit mérnem kell? Ezt ugye a tudósok mondják meg, hogy egyébként ahhoz, hogy ezeket a dolgokat kell mérned, annak érdekében, hogy egyébként hatékonyabb legyen a talajművelésed. Utána jön az a layer, ahol maga az IoT vagy a szenzorika jön, hogy akkor ehhez milyen szenzorom van már, mit tudok megvenni. Utána jön a big data rész, hogy az ebből kinyert adatokat, azt hogy tudom értelmezni, és azért még nagyon sokszor ott tartunk, hogy mondjuk kirakunk adott esetben kamerákat is a földekre, és akkor hát mit tudom én, sokszor azt látjuk, hogy csapadék van, miközben nincs csapadék, aztán kiderül, hogy csak madárörülék van rajta. Tehát, hogy azért még mindig fejlődik ez a szenzorika, és akkor tovább megyek ugye a big data-ból, tehát letisztított adatokról beszélek, akkor jutok el a szuper számítógépig, és az abból levont következtetéseket pedig valamilyen módon kellene automatizáltan a termelési rendszerbe visszaforgatnom. Tehát egy komplett értékláncot keres mindenki, és ezért tudnak nehezen mit kezdeni a gazdák adott esetben a startupokkal, akik oda jönnek, mert ennek a teljes értékláncnak egy elemét tudják kínálni, és a többire nem tudnak adott esetben sokszor választ adni. A másik, ami szerintem fontos, hogy ehhez komoly IT infrastruktúra kell. Ezt nem mindenki tudja megfizetni, tehát azért is jó, hogy tudok kapacitást bérelni adott esetben, hogy ezt feldolgozzam, mert nem mindenki tud szuper számítógépet venni. Most nyilván mondhatnám, hogy ez baromi olcsó, de nem az. Tehát, hogy azért
ezt is figyelembe kell venni. Én látom azt, hogy az Unió is ebben, tehát a farm to fork, ugye az agrárban ugye ez az egyik fő célkitűzés, ezt is könnyebb elmondani, mint megvalósítani. Én szerintem itt a kamaráknak óriási felelőssége van, és közelíti, hál' Istennek egyébként ebben is azt tudom mondani, hogy a Szegedi Egyetem a lokális iparkamarával nagyon jó viszonyt tápol, dolgozunk a megoldásokon, nem feltétlenül agráron. Egyébként Miskolci Egyetem amúgy is közel áll a szívünkhöz, konzorciumba is indultunk velük egy pályázaton, már az ottani technológia transfervállalattal, kifejezetten jók egyébként ebbe az anyagtudománynak ezen részébe, amit te is feszegetsz. Tehát ebbe Miskolc élen járó. Azért is kérdeztem ezt a dolgot, mert egy kicsit szeretnék arra rákérdezni, hogy milyen projektek vannak a csőben. Tehát, hogy így mi a jövőkép így a TTC-nél. Annak idején, amikor mi alakultunk, 5 ilyen vállalat alakult Magyarországon. Ebből az egyik volt a Szegedi alakult meg a leggyorsabban, de mondom, hogy ennek az volt tehát azért is tudott ilyen gyorsan megalakulni, mert rengeteg ember tett bele energiát, hogy előtte megágyazzon kvázi. Ez egy kultúraváltás azért valahol. Érkezett egy ilyen üzleti megközelítés, ami mondhatjuk azt, hogy testidegen, de hál' Istennek Szegeden egyébként ennek megágyaztak, vagy meg tudtunk ebbe a kultúraváltási projektbe érkezni úgy, hogy nem nulláról kellett kezdenünk. Ez nem mindegyik, hát nem mondanám versenytársnak, inkább sorstársunkról volt elmondható, tehát a többi intézményben nem mindenki tudott ilyen könnyen haladni. És aztán ma már, ha jól tudom, 14 technológia transfer vállalat van, nagyon frissen alakult a legtöbbje. Bennünket többször kérnek meg konferenciákon arra, hogy beszéljünk arról, hogy ezt hogy kell csinálni, de ehhez nem kapott senki útmutatót. Tehát, hogy most nyilván 2 fő példát mutattak annak idején nekünk, Cambridge, közel van, igen, meg hát nyilván volt egy 100 év for, meg a másik az egy norvég egyetem. Van, tehát sokkal előrébb tartanak, és itt nem feltétlenül, tehát itt nagyon sokszor folyamatokról beszélünk, procedúrákról beszélünk, meg hát itt nagyon hosszú a szélciklus is önmagában véve. Tehát nem volt ilyen, meg én azt látom, ahány intézmény, annyiféle megközelítése van ennek a technológia transfer kérdésnek. Miskolcon is más a megközelítés, és nálunk is egyébként más, bár egyébként nagyon hasonló a két elképzelés. Szerintem ott is egyébként rektorasszony kiválóan vezeti az intézményt, és szerintem ezért is tudnak ők jól működni. De visszatérve Szegedre, meg a szegedi kihívásokra, és ez egy nulláról teljesen zöldmezősen kellett megalakítani, kellett ide embereket ide csábítani. Egy picit személyesre véve a beszélgetés részét, én tudatosan váltottam át az üzleti szférából az egyetemi szférába, mert azt gondolom, hogy óriási értékteremtő képesség van most ebben. Magyarországnak a versenyképességét is tudjuk javítani azzal, hogy minél több ilyen üzleti együttműködést tudunk, vagy adott esetben minél jobb technológia transfert tudunk elérni. És itt most nem csak vállalati együttműködésekről beszélünk, hanem nagy nemzetközi szervezetekkel kapcsolatos együttműködésről is. Nagy reményeim szerint végéig több ilyet fogunk tudni majd bejelenteni. Most is egyébként egy ilyen megbeszélésről jövök. Tehát én azt látom, hogy a versenyképességen nagyon nagyot lehet azzal lendíteni, ha a magyar szürkeállomány, ami kiváló magyar szürkeállomány, mindannyian tudjuk, most nem csak Nobel-díjakban lehet ezt mérni, hanem minden másban, és egyébként tényleg élenjárók vagyunk. Hogy tudjuk ezt adott esetben a magyar gazdaság szolgálatába állítani, hogy lehet ötvözni, hogy lehet szinergiákat kihasználni, ez a fő feladat, ez egy nagyon hosszú út. Nagyon hosszú út, mert ténylegesen egy kultúraváltásról beszélünk, és engem tényleg ez a pozitív közeg fogadott, amikor megérkeztem az egyetemre, és azért 12 karon, 100 tanszék, és nagyon sokszor igazából nem értem, amiről beszélnek, és nagyon kedvesen elmagyarázzák. Hihetetlenül fantasztikus professzorokkal, meg kutatókkal hozott össze az élet, akik nagyon korrekten állnak hozzám. Mert lehetne ezt úgy is kezelni, hogy na hát most olvassál utána, jó kisfiú, és akkor majd utána gyere vissza, jó, mert nekem nincs időm itt ezzel foglalkozni. Ezek mind a saját szakmájukban óriási szaktekintélyek, akik hajlandóak velünk beszélgetni, konkrétan velem is, és hajlandóak elmagyarázni azt, hogy ez tulajdonképpen mire való egy buta közgazdásznak is, mint amilyen én vagyok. És nem érzem azt a fajta tudományos arroganciát, soha nem éreztem még az egyetemen, amiről beszéltek egyébként kívülállóként. És ez egy óriási lehetőség. Én szerintem a jövőt építjük itt. Nem valószínű, hogy én fogom learatni a babérokat, hanem tulajdonképpen egy ilyen korai építőbástyaként vagyok ott, aki egyébként majd 10-15 év múlva ennek majd megérik az eredménye. Ami talán a legnagyobb kihívás az utánpótlás. Egyáltalán magyar üzletfejlesztési szakma ezzel küszködik.
erősen 50 felé vagyunk mindannyian, tehát ha elmész egy konferenciára, főleg az informatika világába, a hölgyek mindig fiatalok, de az urak az általában kopasz fejszű szalánték. Nem nagyon tudják a fiatalok mi az, hogy üzletfejlesztés, általában a gazdasági képzéseken nem ebbe az irányba érdeklődnek. Mi se tettünk azért, hogy ezt túlságosan kivonjuk tehát ugye általában a biztosítási ügynökkel azonosítják a sales-t, miközben ez egy nagyon szép szakma, és inkább üzletfejlesztésről beszélünk. Tehát meg kell oldani majd a technológia transfer utánpótlást, ami 10 vagy 15 év múlva átveszi tőlünk a stafétát, és tovább fogja vinni. Ez egy óriási kihívás. Maga az eredményesség tekintetében a vállalat, azt szerintem most kezd igazán beérni a működésében. Tehát nagyon hosszú másfél éve vagyunk. Másfél év. Igen. És ugye hát először embereket kellett fölvenni, hát az összes ilyen cégalapítás, amit egyébként amíg az ember nagyvállalatnál dolgozik, hát ezzel nem szembesül, mert hát most vagy már megvan, vagy mit tudom én, vannak erre. De amikor neked kell mindent csinálni, az kicsit nehéz. Hál' Istennek egyébként a holding, ahova tartozom, ebben elég szapportív volt, tehát hogy tudott benne engem segíteni. Tehát összetrombitáltam egy csomó olyan embert, aki egyébként ennyire elkötelezett, mint én, és elkezdtünk dolgozni, és tulajdonképpen most értek be az együttműködéseink, akár az is, amit a Tiborékkal csinálunk, akár más típusú együttműködések. Tehát túl vagyunk spin-offokon, túl vagyunk exiteken, mindegyikből tanultunk, nyilván. Meg kellett ismertetnünk magunkat a befektetőkkel, legyen az venture capital, vagy legyen az angyal befektető, vagy bármi más. Tehát ez egy hosszú idő. Meg kellett jelenni, meg kellett mutatni azt, hogy itt vagyunk, és kívül és belül el kellett fogadni. És ehhez kellett nem is tudom, valami konferencián kérdezték kerekasztalban, mi a legfontosabb emberi tulajdonság, ami ehhez kell. Szerintem az alázat. Ugye megérkezel egy szakmából, ahol kvázi, most idézőbetéve vagy valaki, és akkor te egy olyan ember vagy, akit kiszólít, vagy többször véleményformáló vagy, és akkor megérkezel egy olyan közegbe, nyugodtan kimondhatjuk, hogy senki vagy. És azt alázattal kell kezelni, hogy nulláról újra kell kezdeni elfogadtatni magad, hogy te szakmailag egyébként érsz valamit, vagy szakmailag le tudsz tenni az asztalra. És én nagyon büszke vagyok arra, hogy ezt a csapatom ezt meg tudta ugrani, ezt a feladatot. Azért mondom, hogy nem mindenki, vagy nem mindenkinek ment ilyen nagyon kvázi könnyen. Én ezt betudom annak, hogy egy jó tímet tudtam összehozni ebbe a vállalatba. Nem volt azért könnyű út, és tényleg kell az alázat. Annak ellenére egyébként, hogy pozitívan fogadtak. Úgyhogy most rengeteg olyan szerződés előtt állunk, amiről majd reményeim szerint majd egy másik podcastban is fogunk majd veled beszélgetni. Tiborékkal ugye már aláírtuk a megállapodást. Most már igazából tudod, egy megállapodás, ha nem törtöd meg tartalommal, akkor ez egy nagyon frankó papír. Tehát most mindegyik megállapodás, vagy mindegyik együttműködés, amit csinálunk, abban most tartalmat teszünk. Tiborékkal is azon dolgozunk, hogy ténylegesen nem csak advisorként, hanem adott esetben közös hasznosítóként, vagy közös szolgáltatásokat fejleszünk, és megjelenjünk ezzel akár a világ összes országában. Itt most a szolgáltatások résznél, és egy kicsit megkérdezhetlek, Tibor, hogy itt volt korábban egy gondolatod ezekkel a szolgáltatásokkal kapcsolatban is. Igen. Ki tudnád ezt egy kicsit bővebben fejteni? Igen. Megint egy kicsit visszanyúlnék a történelemben. Az adatközponti világot azt most már több mint 10 évvel ezelőtt a felhő technológiák, ugye a cloud, az így megdiszraptálta, ahogy szoktuk ezt mondani szépen magyarul. A mi vállalatunk az nyilván felismerte azt, hogy ez egy versenytárs gondolat, és igyekeztünk megfogni azt, hogy mi a cloudnak az előnye. 2-3 évvel ezelőtt a felhő az már egy szitokszóvá vált, tehát nehéz volt a felhő jellegű működésről beszélgetni. Mert hogy a mi vállalatunk azt mondta, hogy hát ha neked a felhő előnyei szimpatikusak, akkor megpróbálunk kialakítani egy felhő élményt a Földön. Ez volt a Green Lake, a HPE Green Lake nevű szolgáltatás, aminek az a lényege, hogy te fogyasztás alapon, és egyébként nagyon sok minden más előnnyel kapod még meg az adatközponti eszközeidet. Valójában a HPE-nek a teljes portfóliója elérhető egy ilyen fogyasztás alapú módon, vagy mondjuk azt, hogy szolgáltatásként előfizetve, és ez a Szegedi Szuperszámítógép projekt is egy ugyanilyen szolgáltatási formában jött létre, és ebben állapodtunk meg. Aminek van néhány fontos részlete, és szerintem ez megint egy ilyen egyedülálló dolog. Az egyik, hogy ez egy fogyasztás alapú
történet. Tehát a Szegedi Tudományegyetem annyit fizet, amennyit használ ebből a kapacitásból. A másik, hogy havidíjas elszámolás keletkezik, tehát nem kellett egyszerre rengeteg CAPEX forrást előteremteni, és a harmadik dolog pedig, hogy ez nem csak az adott kapacitásra született vagy kötött megállapodás, hanem ez bővíthető. Tehát, hogyha ez a közös ötletünk bejön, és akár a környékben, akár máshol ezek a szolgáltatások elkezdenek borzasztóan növekedni, akkor ez a kapacitás és ez az eszköz könnyedén bővíthető újabb és újabb részegységekkel. Még egy szervezeti kultúra jellegű kérdésem volna, hogy ugye nagyon sokat szoktam konferenciákon arról beszélni, hogy a szervezeti kultúrának mennyi idő átalakulnia. Ahhoz, hogy te Szegeden ezt a 1,5 évet ilyen pozitívan tud megélni, ők mennyivel korábban kezdték? Van egy exakt dátum, de szerintem ők mindig is, tehát mind rektor úr, mind kancellárasszonyt én mindig is úgy ismertem meg, aki ebben eltökélt. És szerintem tudott mögé vezetőket állítani, akik be tudtak állni, akár a tudományos oldalról is. Tehát azért akár stratégiai főigazgató asszonyról, akár rektor helyettes úrról beszélünk, aki ugye ezt az egy kaput kialakította, ők mind kutatók egyébként. Elismert tudósok vagy gyógyszerész, vegyész oldalon, stratégiai főigazgató asszony pedig gyógyszerész, tehát ők a magyar szakma vagy magyar tudományos elitben ott vannak, és mégis hajlandóak voltak kvázi operatív menedzserként funkcionálni az egyetemen is. Ehhez azért kell az, hogy te tehát magad mögé tudjál állítani olyan kulcs szereplőket, akik a te álmodat megvalósítják, effektíve lehozzák a földre. Egyébként professzor dr. Szabó Gábor, aki az előző rektor volt, mai napig egyébként aktívan segít bennünket, és az egyetem életét is. Nekem is ott ül egyébként az igazgatóságomban. Ő szokta mondani azt, hogy az egyetem az olyan, mint egy tankhajó, tehát hogy nagyon lassan fordul, de ha aztán befordul az irányba, akkor nagyon jó, de lassan fordul. És szerintem ennek a fordulásnak a vége felé járunk, vagy aztán lehet, hogy tovább kell majd fordulni, én nem tudom, de egy szervezeti kultúraváltás, egy ekkora szervezet életébe nagyon komplex és összetett folyamat, főleg úgy, hogy az ténylegesen, tehát nem arról beszélünk, hogy egy üzleti vállalatban meg akarok honosítani bizonyos gondolkodásmódokat, hanem arról beszélünk, hogy egy kvázi eddig oktatással és kutatással foglalkozó szervezetbe behozok egy új gondolkodási módot. Óriási különbség a kettő között. Én éltem meg kultúraváltási projekteket az üzleti szférában, nem mindegyik volt sikeres, így fogalmaznék. Nehéz, tehát én megmondom őszintén, azt szerintem a Big Fourból már mindenkivel dolgoztam együtt ilyen jellegű projekten, itt ők önmaguktól vitték végig. 6-8 évről beszélünk, minimum 6-8 év, és ehhez konfliktusok, kompromisszumok hosszú sora vezet. Tehát, hogy ez egy kőkemény munka. És így tudtunk mi megérkezni, mint kvázi egy szervezeti egység. Ebben benne van az is, hogy létrejött egy vállalati holding, egy egyetemi vállalati holding. Gondoljátok, már arról beszélünk, hogy üzleti cégek az egyetemen. Szervezeti kulturális modellekben egy bürokratikus szervezet. Abba illesztünk be egy mátrixot. Tehát ezt nagyjából úgy tudnám elmondani, mint a szomszédokban Lenke nénit betennénk a Tesco-ba. Tehát, hogy életidegen, de nem megvalósíthatatlan. Azért érdekes, amit feszeget, már szervezeti oldalról, mert amikor arról beszélünk, hogy létrejön egy, mondjuk az, hogy találmány, az úgy szerintem egyszerűbb. Tehát létrejön egy találmány, szándékosan nem szabadalomról beszélek, mert az majd később lesz. És adott esetben érkezik egy befektető. A befektetők, főleg a magyar befektetők tímeket keresnek. Hogy a startup az nem egy emberből áll, és nem is általában, vagy nem egy hasonszörű kutató, vagy tudós, vagy műszaki csapatból áll, hanem abban van pénzügyes, abban van üzleti szemlélettel megáldott szakember, stb. Tehát több szerepkört keresnek, tímeket keresnek. De az egyetemeken nincsenek tímek, itt kutatók vannak, és a kutatók azok, akik egyébként kitalálnak valamit, és tovább viszik ezeken a fázisokon. És az egyik legnagyobb kihívás egyébként a technológia transfervált életében az a kvázi matchmaking. Tehát hogy tudom segíteni adott esetben ezeket a kutatócsoportokat úgy, hogy ezeket az operatív, kvázi operatív, üzleti vagy egyéb szerepköröket megpróbálom betölteni, vagy valahogy megpróbálom megoldani. Óriás kihívás, külföldön sincs nagyon rá jó válasz, vagy nem nagyon látok rá jó választ. Ezen is dolgozunk most az egyetemi csapattal,
hogy tudunk ezekre választ kínálni. Ugye egy idő után mi is el fogunk fogyni, tehát amikor majd a 10. spin-offba kell beülni, ez nem fog menni. Tehát, hogy ezt hogy fogom megvalósítani, hogy tudok pult létrehozni, hogy tudok ebben hatékonyan mozogni. És akkor egy visszajelzés még ugye itt a cloud, nem cloud. 8 évvel ezelőtt kezdett a cloud? 10? Hát 10, igen. Szóval én megmaradtam on-premise hívőnek, és ezzel meg is voltam bélyegezve évekig, hogy maradi, meg. Tehát nekem, én azt látom, hogy az a fajta megoldás, amiben most Tiborékkal tudunk együtt dolgozni, az pont ötvözi a kettőnek a metszetét, tehát kvázi mérhetően és kontrollálhatóan tudok kvázi korlátlan kapacitáshoz jutni. Mert a cloudban mi a baj? Nem veszed észre, és hirtelen az OPEX-ed az úgy megugrik, mint a szél. Nem különben egyébként adatokat töltök föl a felhőbe, ki tudja hova, ugye jogi védettségem van, hát más nem nagyon, és igazából nagyon sokszor nem is tudjuk, hogy hova töltődnek. Tehát az a kvázi fizikai szerver, vagy storage, amire én feltöltöm az adataimat, az Szingapurban van, vagy Malajziában van, vagy New Yorkban van, vagy akárhol, fogalmam sincs. És én azt gondolom, ezek olyan kitettségek, hogy most kezdenek a cégek ráébredni arra, hogy bizalmas adatokat felhőbe feltölteni, azt alaposan meg kell fontolni, és nem feltétlenül jogi oldaláról, nem egyéb oldalról. Plusz kicsit olyan, mint bizonyos vállalatirányítási rendszerek, amit egyszerre bevezetsz, és utána kvázi együtt kell dolgoznod vele, mert így mondanám, hogy hozzászokik a szervezet. És már sokkal drágább egyébként kivezetni vagy átalakítani a folyamataimat, és ez igaz ugyanígy szerintem egy kicsit a cloudra is. Hozzászoktatjuk a szervezetet, hát még feltöltök, mi ez korlátlan, és aztán nyilván havi számlát, ott meg megjelenik. És aztán a vezető megy, legtöbbször a CIO megy ugye a CFO el, és akkor ott cipődórát nézed, majd együtt elmentek a CEO-hoz, hogy hát nem lesz elég az OPEX büdzsé, már májusban kifutottunk. Igen, ez a pingvinezés, amikor... Igen. Igen. De miért nem kontrolláltátok, ugye ez? Igen. Hát megkontrollálhatatlan. Tehát szóval ez az a szám, amit nem tudok megmondani. Itt ez a jó, és egyébként tudom mérni is. Tehát, hogy van egy platform is itt a szuperszámítógép kapcsán, amin tudom mérni azt, hogy hol tartok most. És nem az, hogy valamikor majd 2 hónap múlva, vagy 3 hónap múlva kapok valami kimutatást, ami és akkor megtalálom Józsit, aki teljesen felelőtlenül feltöltötte a teljes fotóállományt, teljesen feleslegesen, és annak... Szóval igazából ez egy kontrollató dolog, ami itt van. A közös érdeklődésünk a személyes szában most a szervezeti kultúraváltás volt. Egyetlen kérdésre maradt időnk. Mit gondoltok, hogy ebben az ökoszisztémában, ebben az együttműködésben milyen lehetőségek rejlenek még a jövőben? Azt gondolom, hogy ez most én nagyon csúnya szóval élve, ilyen pilot. Nem nagyon láttam ilyet, hogy így összeállt tehát ilyen jellegű üzleti célú együttműködésre, termékfejlesztési együttműködésre egy informatikai nagyvállalat, hogy ezért itt a világ egyik legnagyobb informatikai nagyvállalatáról beszélünk, aki egyébként együtt dolgozik a Szegedi Tudományi Egyetemmel. Tehát én nem nagyon láttam ilyet, és ebben szerintem kell ambíció, akár a Tiborék részéről is, és ez megvan, meg kell ambíció a mi részünkről is. A másik, ami szerintem kell hozzá, az a kompetencia. Mindannyian sokat láttunk már, sokat tapasztaltak vagyunk már, úgy érezzük egyébként, hogy ezt eredményre tudjuk vinni. A titkos nagy vágyunk egyébként, és akkor ilyen zárszóval azért az, hogy ugye amennyire én tudom, a Hewlett-Packard Enterprise a világ összes országában megtalálható, vagy legalábbis tud szolgáltatást nyújtani. Mi lenne, ha Magyarországról indulna egy olyan termék, amit a HPE Magyarországgal fejlesztünk ki, és a világ összes országába el fog jutni, legyen ez mondjuk akár a digitális kampusz. Akkora dolog ez, aminek a küszöbén állunk, ami az ambiciózus emberek kellenek. És szerintem most, akik itt ülünk, szerintem az asztalnál azok vagyunk. Egyébként nem biztos, hogy eljutottunk volna akár idáig is. Én azt gondolom, hogy ahogy már többször beszéltünk róla, ez egy olyan lehetőség, ami kinyitotta az ajtókat. És ebben bőven benne van az, hogy olyan szolgáltatások jönnek létre, hogy Szegedről szolgáljuk ki közösen az egyetemi szektort Magyarországon. Benne van az, hogy olyan szolgáltatások jönnek létre, hogy Szegedről szolgáljuk ki az egészségügyi szektort, és akkor egy idő után semmi sem fogja indokolni, hogy a határok, a fizikai határok, azok valóban elméleti határokat szabjanak. Mert hogy alapvetően egy
közép-európai egyetemnek ugyanazok a kihívásai és a problémái, egy közép-európai egészségügyi szolgáltatónak ugyanazok az informatikai igényei, és mi azt látjuk ebben lehetőségként, hogy ez most nyitottá válik, közösen azért kell dolgozzunk, hogy ezt elérjük, és mondjuk, hogyha Magyarországról egy ilyen nemzetközi sikertörténetet el tudunk érni, azt gondolom, az nem csak a büszkeségünket, hanem az ország hírnevét is öregít. Ez nagyon jó volt zárszónak. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi köszönjük a Köszönjük. lehetőséget.